Sziasztok! Megint én vagyok. Remélem jól teltek az ünnepek. A pihenés után úgy döntöttünk, hogy itt az ideje, hogy elkezdjük a szinkron évet. A kommentekben örömmel olvastam, hogy nagyon érdekelt titeket a szinkron. Az az igazság, hogy sokan nem tudják, hogy ez milyen nehéz szakma is valójában. Különös fájdalmam, hogy a színészek, a tehetséges színészek arcait és hangját nem tudják a nevükhöz párosítani. Sokat gondolkoztam azon, hogy egyedül mit is tehetnék azért, hogy a szakma nagyobb nyilvánosságot kapjon. Gondolkoztam, ötleteltem, de egyik se volt az igazi. De most végül azt hiszem rájöttem a megfelelő dologra. A célom az, hogy legyen Hungarikum a magyar szinkron. Szeretnélek titeket megkérni, hogy ha fontos nektek a szinkron, segítsetek nekem egy aláírással. A petíciót itt írhatjátok alá. A Hungarikum a hivatalos megfogalmazás szerint: bármely állampolgár, civil és gazdasági szervezet kezdeményezheti, hogy szellemi és kulturális javaink, szokásaink, jelképeink és egyedi termékeink közül valamelyik bekerüljön az alulról felfelé építkező magyar értéktárba. A magyar értéktárban nyilvántartott, megkülönböztetésre, kiemelésre méltó, a magyarságra jellemző tulajdonságával, egyediségével, különlegességével és minőségével a magyarság csúcsteljesítményének számító nemzeti értékeket a Hungarikum Bizottság minősíti majd Hungarikummá. Szóval erről lenne szó. Azt hiszem, a mi szinkronunknál ennek semmi nem felel meg jobban, úgyhogy kérlek titeket, segítsetek nekem egy aláírással. Rengeteg szakmabelivel beszélgettem, amíg a riportok elkészülnek, addig kérlek titeket, lájkoljátok a videót és osszátok meg. Köszönöm, sziasztok!